voltunk. De hisszük, hogy most is, ahogy lenézel ránk, örvendezel bennünk, mert te örvendezel a te gyermekeidben, akik téged imádnak, dicsérnek, akik jönnek, és téged várnak, téged keresnek. Megnyitjuk a mi szívünket, hadd fakadjon fel imádat és dicsőítés belőle. Ez most a mi kérésünk Jézus nevében. Amen. Az elmém meghajol.
Ezen a világon, mentünk a magunk feje után, de utolért a szavad, találkoztunk veled, megmentettél. Köszönjük Jézus a keresztet, köszönjük az új életünket, köszönjük, hogy ismerhetünk téged, köszönjük, hogy most is itt lehetünk előtted, és várjuk a te szavadat. Várjuk Jézus. Amen. Még egyszer nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit itt a budapesti Golgota gyülekezet hétfesti alkalmán. Azokat is külön szeretettel köszöntjük, akik most nincsenek itt személyesen, hanem az interneten keresztül kapcsolódnak be. Örülünk, hogy velünk vagytok. Egy dolgot szeretnék hirdetni. Minden alkalom előtt egy fél órával a hátsó kisteremben imádkozunk az alkalomért, hogy Isten szóljon és érintsen meg bennünket. Nagyon hálás vagyok azokért, akik mindig jönnek. Nagyon örülök, és ők a pillérei tényleg a hétfestének, akik tartják és megmozgatják a mennyet, és lehozzák az áldásokat. Úgyhogy aki picit előbb tud jönni, az csatlakozzon hozzánk. Most pedig, mielőtt elkezdem, azoknak is, akik közben érkeztek, hadd mondjam el, hogy ma egy különleges alkalom, az az különleges alkalmunk, ami minden hónap utolsó alkalma, amikor nem versről versre tanítjuk a Bibliát, hanem megállunk. Megállunk, és felnézünk a mennyre, és várjuk Istent. Várjuk a vele való találkozást a dicsőítésben, várjuk abban, hogy szól, és én ilyenkor nagyon erőtlennek érzem magam, mert teljesen ki vagyok szolgáltatva neki, hiszen nem tudok készülni, mert várom az ő szavát, és hiszem, hogy ő szól, és szólni akar mindannyiunkhoz. Úgyhogy várjuk őt. Kérjük el ezt most együtt imában. Köszönjük, Istenünk, hogy te egy beszélő Isten vagy. Egy olyan Isten vagy, aki szólsz, akinek van szavad, és kezünkbe lehet a szavad, az igéd, a Biblia. Köszönjük, hogy egyszer szóltál, és előállt ez a világegyetem. Köszönjük, hogy egyszer szóltál, és elhívtál bennünket. Köszönjük, hogy a te szavad élet. Szeretnénk téged egyre jobban megismerni. Szeretnénk a szavaidat, az igédet befogadni, szeretnénk veled találkozni, egyre mélyebben megélni azt a kapcsolatot, amire elhívtál bennünket. És várunk most ezen az estén, hogy szólj, hogy valami olyasmit mondj, amit talán eddig még soha nem értettünk meg, vagy nem figyeltünk erre, vagy ma van rá szükségünk. Szólj, szólj. Szólj! Ezt kérjük Jézus a te nevedben. Amen. Ezen az alkalommal a témánk a vízió. A vízió az a fajta víziólátás, ami valakinek van az életében, és ennek érdekében egy irányba megy. Abba az irányba, amerre az ő víziója van, az ő látása van. Nem tudom, hogy amikor gyerekek voltatok, biztos megkérdezték tőletek, hogy mi szeretnél lenni, hogyha majd felnősz és nagy leszel? Ugye? Voltak ilyen kérdések? Van itt olyan valaki, akitől ezt kérdezték? Na, hát azért elég sok embertől megkérdezték ezt. És akkor mondtatok valamit, amire akkor vágytatok gyerekként. Valami izgalmas dolog ott volt a szívedben, hogy ó, úgy szeretnék, majd felnövök, és akkor én leszek a buszvezető. Vagy mit tudom én, valami, ugye, ami akkor tetszett neked. Tudjátok, hogy nem változott semmi attól, hogy felnőttünk? Ugyanúgy ott van a szívünkben sokszor egy vágy, ott van egy álom, ott van valami, amire vágyunk. És a kérdés ma is ugyanaz. És én hiszem, hogy ha te ismered már Istent, akkor ő maga is megkérdezi ezt a kérdést, hogy mi az a vágy a te szívedben? Van a te életednek
valami víziója, látása, valami terve, megy valahova? Szerintem ez egy fontos kérdés. Van egy egyszerű bölcsesség, nem tudom, ki mondta, lehet, hogy senki, csak én egyszer kitaláltam, hogy aki nem tudja, hogy merre megy, valószínűleg soha nem érkezik meg. Ugye? Az életünk megy valahova. Mindannyiunknak, akik itt vagyunk, még valahány év hátra van. Nem tudjuk ez mennyi, de valamennyi. Merre megy a te életed? Hiszem, hogy Isten ezt kérdezi. Merre megy a te életed? Mert el lehet ezt az életet vesztegetni, úgyhogy mint egy hajó, aki megy a tengeren, és a hullámok dobálják, hol erre, hol arra. De lehet úgy is menni, mint egy hajó, akinek van egy kormányosa, és aki még akkor is, ha szelek néha balról, néha jobbról jönnek, azért úgy fordítja a vitorlát, hogy mindig egy irányba menjen, és a végén megérkezzen. Hiszem, hogy mindannyian megyünk egy irányba, hogyha már megismertük Jézust, ha megismertük őt, akkor ő felé megyünk, a mennyben színről színre fogunk vele találkozni. Ilyen értelemben ugyanaz az utunk, ugyanaz a víziónk, hogy végigmegyünk vele ezen az életen, és egy nap majd ott leszünk vele a mennyben. De hiszem azt is, hogy mi, nekünk van saját, egyedi víziónk, mert másfélék vagyunk. Isten nem teremtett két egyforma embert. Mindannyian különbözőek vagyunk. És nincs még egy ugyanolyan ember, amilyen te vagy. Le akármit is gondolsz magadról. Egyedi vagy. Speciálisan készített, egyedi terv alapján, Isten volt a tervező, tehát nem volt rossz terveződ. Egyedi lettél, és különleges. Nincs még egy, mint te. És épp ezért hiszem, hogy Isten mindannyiunknak egyedi tervet ad, egy egyedi utat ad a mi életünkben. Azon belül, hogy ő feléje megyünk, vajon ebben az életben mire hív el? Milyen szolgálatra, vagy bármire, amiben benne vagyunk? Te gondolkodtál már azon, hogy mit szeretnél, milyen szeretnél lenni 10 év múlva? Valaki lehet, hogy erre azt mondja, hogy 10 év múlva már lehet, hogy mi is élünk. Igen, ez lehet. Lehet, hogy kimész ezen az ajtón, és ma este elüt egy autó. De mi van, ha nem üt el egy autó? Mi van, ha élsz? Mi van, ha 10 év múlva is élsz? Mi van, ha 50 év múlva még élsz? Lehet, hogy vannak, akik azt mondják, az már azért túlzás. De mi van, ha lesznek olyanok? Vannak olyanok ebben a teremben, akik 30 év múlva is, 50 év múlva is élnek még? Gondolkoztál már hosszú távon? Én azt gondolom, a legtöbb ember rövid távon gondolkozik, hogy holnap mi lesz. Vagy még az se. De szerintem érdemes. Szerintem érdemes gondolkodni. Érdemes tervezni. Ez nem azt jelenti, hogy pontosan az lesz 10 év múlva, amit te kitalálsz, és akkor elindulsz arra, és megcsinálsz mindent az életedben, és minden úgy fog történni. Hadd mondjam el, biztos, hogy nem az lesz. Mert nem ismerjük a jövőt, nem ismerjük, hogy Isten miket fog közben elkészíteni nekünk, de egy valamit tudunk, és szerintem ezt a fontos tudni, azt a saját egyedi irányunkat, amerre visz, amerre az én életem elhívása megy. És én hiszem, hogy ez egyedi. És ha valakit Isten így elhív, és azban az elhívásában megy, azt Isten megáldja, azok előtt Isten kinyitja az ajtót, és nem lehet őket megállítani, és elvégzik azt a tervet, amire elhívta őket Isten. Hadd mondjak példákat, ismertek ti is a Bibliából, Pál apostol. Egyetlen ember, és végig evangelizálta Kis-Ázsiát, a gyülekezetek sokasága keletkezett az ő szolgálata nyomán, és nem lehetett megállítani. Volt egy víziója, a vízió az volt, hogy elviszi az evangéliumot. És elvitte. És elképesztő módon megáldotta őt Isten. Persze lehet, hogy erre te azt mondod, hogy hát nem vagyok én Pál apostol, hát könnyű volt neki, ő mégiscsak apostol volt, igaz? Hadd mondjak egy másik példát.
William Carey. Nem, biztos sokan hallottatok róla. Ő a külmisszió atya. Ő a példaképe minden misszionáriusnak. 40 évig szolgált Indiában, és hirdette az evangéliumot. Tudjátok, hogy ki volt William Carey? Hát senki. Egy cipész volt. Valószínűleg tartom, hogy a jelenlévőknek mindenkinek a végzettsége magasabb, mint William Careynek. Nem volt gazdag, nem volt diplomája, nem végzett iskolákat, semmilyen nem volt. De volt egy istene. Volt egy istene, akit szeretett. És ez az Isten őt megragadta. És adott neki egy víziót. Az Ézsaiás könyvét olvasta, és Isten elhívta. Az elhívása 40 évig tartott. Volt az első Indiában. Elképesztő dolgokat csinált Isten rajta keresztül. Egyetlen emberen, egy senkin. És ma minden misszionárius példaképe William Carey. Nem azért, mert ő egy nagy ember volt, hanem mert nagy istene volt. És bízott abban a nagy istenben. Mi a te elhívásod? Mit szeretnél az életeddel? Mi szeretnél lenni 10 év múlva? Hol szeretnél lenni 10 év múlva? És nem kell ilyenkor mindig nagy dolgokra gondolni. Nem kell mindenkinek misszionáriusnak lenni. Lehet, hogy Isten valakit arra hív el, hogy édesanyja legyen, és felneveljen 5 gyereket. Vagy arra hív el, hogy abban a munkában, azon a pályán, amit épp csinálsz, abban valamit te végigcsinálj az ő dicsőségére. Vagy az elhívásodban, a szolgálatodban. Nem kell nagy dolgokra gondolni, de hiszem, hogy egyedi dolgokra kell gondolnod. Nem lehet olyan a víziód, mint a másiknak, mert másfélék vagyunk. Te egyedi vagy. Istennek veled egyedi terve van, egyedi látást akar adni. Gondolkoztál már ezen? Én hiszem, hogy érdemes. Én hiszem, hogy ezen az estén Isten azt akarja, hogy egy kicsit csendesedjünk el, és gondoljuk végig azt, hogy mit is akarok én az életemmel? Most ne arra gondolj, hogy megvannak a szokásos dolgaid, dolgozol, meg ez, meg szolgált, stb. De mégis, egy pillanatra állj meg, ezektől függetlenül, merre húz a te szíved? Miket mondott neked Isten az elmúlt időszakban? Lehet, hogy már mondott egy csomó dolgot, lehet, hogy egy irányba húz, aztán azt mondod, de ez úgyis lehetetlen. Nincsenek lehetetlenek Istennél. Nincsenek. Istennél bármi lehetséges. William Careynek a mottoja az volt, hogy várj nagy dolgokat Istentől, és tegyél nagy dolgokat Istenért. És mit csinált? Elképesztő volt. Elképesztő, hogy mennyi embert elért Indiában, ahol még soha nem hallották az evangéliumot. Miért nem lehetne ez a mi mottónk is? Miért nem lehetne az, hogy ezen a hétfőn estén ma ezt a mottót magadnak választod? Hát ez nem csak William Carey mottója, ellophatod tőle te is. Én elcsórom tőle, de te is elcsórhatod. Szerintem ő örülne neki, ha mindannyiunknak ez lenne a mottója. Várj nagy dolgokat Istentől. Lehet, hogy vannak álmaid, amire nem is mersz gondolni, hogy ez úgyse fog teljesülni. Miért nem? Várj nagy dolgokat Istentől. Attól az Istentől, aki az ő egyszülött fiát adta, érted, a kereszten, attól az Istentől, aki mindent odaadott, hogy ne akarna mindent, ami neked jó, oda ajándékozni? Hiszed ezt? Te vársz nagy dolgokat az Istentől? Én ezt minden reggel elimádkozom. Van egy imádságom, és mindig ezt kérem, hogy Istenem, hatalmas dolgokat várok tőled, mert tudom, hogy többet fogsz tenni annál is, mint amit el tudok képzelni, és én ezt hiszem. Ezeken a hét festéken, amikor így Istenre várunk, szoktunk egy
kicsit csendben maradni egy pár percre, és akkor hagyni Istennek időt. És ezt fogjuk most is csinálni, egy picit csendben maradunk, és arra kérlek, hogy azt kérdezd meg magadtól, hogy egy kicsit gondold végig Isten előtt, hogy merre megy az én életem? Az én munkám, szolgálatom, vagy család, vagy bármi, bármi. Merre hív Isten? Merre visz Isten? Mik az én álmaim? Vannak? Vannak egyáltalán? Istentől vannak azok? Nem tudod. Nem baj. De lehet, hogy el kéne mondanod neki. Lehet, hogy meg kéne kérdezni tőled. Lehet, hogy egy olyan hatalmas álmod van, amit nem is mertél eddig soha elmondani Istennek. Hát miért nem? Mondd el ma este. Mondd el neki. Aztán majd ő elkezd munkálkodni benned. Úgyhogy arra kérlek benneteket, most néhány percre csendben maradunk, és Istenet gondoljuk végig, hogy Istenem, adj víziót, adj látást, hogy az én életem ne egy olyan hajó legyen, amit a hullámok balra-jobbra lögdösnek, és ki tudja, hogy majd csak valahogy végigvergődik ezen a tengeren, amit életnek neveznek, hanem egy olyan hajó legyen, aminek van egy iránya, ahol van egy kormányos, és a kormányos úgy irányít, hogy egy irányba menjen a hajó. És a kormányos, az én is te vagy, aki ha figyelünk Istenre, az ő vezetésére, egy irányba tudjuk tartani a hajót. Ez a mi felelősségünk, ő helyettünk nem fog kormányozni. A döntéseid, amiket hozol az életed során, azok vagy közelebb visznek az álmodhoz, vagy távolabb. Vagy megvalósítódik, és persze mindezt Isten fogja megadni, vagy nem lesz belőle semmi. És mi van akkor, ha van egy álmod, és a végén kudarcot vallasz? Figyelj, még mindig jobb úgy végigélni egy életet Istennel, hogy volt egy álmod, és hiszem, hogy azért sok mindent megvalósítő azon az úton, és esetleg nem minden úgy valósul meg, ahogyan mondjuk te megálmodtad. Jobb így végigélni, mint úgy, hogy soha nem volt látásod, soha nem volt víziód, soha nem mertél vállalni, soha nem álmodtál, soha nem merted azt mondani, hogy sokat várok tőled, Istenem, a mai napra, erre a hónapra, erre az évre, a következő 10 évre sokat várok tőled. Merj! Merj kilépni! Most meg beszéljük meg ezt Istennel. Maradjunk csendben, és várjuk őt, hogy a Szent Lelke kijelentse valamit nekünk.
Köszönjük Istenünk, hogy te szólsz, és hiszem, hogy szólsz, hogyha kérdezünk. Lehet, hogy nem mindig azonnal értjük a választ, de hisszük, hogy te hallottad a mi kérdésünk, hisszük, hogy te elkezdtél munkálkodni a mi szívünkben. És Uram, én imádkozom azért, hogy folytasd ezt a beszélgetést velünk, hogy indíts bennünket is arra, hogy akarjuk folytatni, akarjuk látni azt, hogy merre viszel. Abban a nagy vízióban, ami mindegyünk víziója, hogy hozzád közeledünk, hogy az evangéliumot hirdetjük. Hol van a mi helyünk? Hiszem, hogy ezt te kijelented nekünk. Hol van a helyünk a munkánkban, a családunkban, az elhívásunkban, a szolgálatunkban, vagy bárhol. Ó, Uram, csak beszélj, beszélj, és igazíts helyre bennünket. Ha rossz irányba megyünk, állíts meg. Ha jó irányba, erősíts meg. És hozd elő az álmokat, amiket te álmodsz, hogy együtt álmodjunk veled. Ezt kérjük Jézus a nevedben. Amen. Folytassuk a dicsőítést, és beszéljetek tovább Istennel mindarról, amit elkezdett a szívetek.
Mennyire jó, hogy nem kell többé félnünk semmitől. Te vagy a mi Istenünk, te vagy a mi megváltónk, te vagy a mi királyunk, te vagy a mi barátunk. Te vagy, akivel végigmegyünk ezen az életen, aki végigviszel a mi víziónkon, amit te adtál nekünk, hogy végére, a végén megérkezzünk. Köszönjük, Istenünk. Amen. A vízió, ugye ez a témánk, és ugye erről beszéltem, és arra bátorítottalak benneteket, hogy keressétek a ti terveteket, víziótokat, látásotokat az életetek minden területére. Hogy egy olyan hajó legyetek, akinek van kormányosa, és tudja az irányt, nála van az iránytű, és tudja azt, hogy merre megy. És hogy ez az út egyedi mindannyiunknak. Most arról szeretnék beszélni, hogy mi az én vízióm. Tehát most egy személyes bizonyságtétel lesz, egy személyes dolgot fogok elmondani, amit még nagyon kevés embernek mondtam el. Ti vagytok a, ilyen értelemben az elsők, akik hallani fogjátok. Az én vízióm, az én látásom. Mi az, amit én szeretnék csinálni a mostani pillanattól kezdve a halálom pillanatáig? Erről szeretnék beszélni egy kicsit. Ha nagyon röviden foglalom össze, akkor Krisztust szeretném prédikálni. Krisztust szeretném hirdetni. Ezt szeretném az egyetlen és fő víziónak az életem végéig. Igazából ez volt eddig is a vízióm, de az utóbbi időben, hónapokban Isten sokat beszélt velem, és sokat imádkoztam, és sokat gondolkoztam arról, hogy hogy megyek, hogy haladok én ezen az úton. És ezen az úton, hogy Krisztust tudjam hirdetni, szeretném Istent még jobban megismerni, és őt még hatékonyabban hirdetni. Ez az én vízióm. És ennek érdekében Isten egy álmomat úgy tűnik, hogy kezdi megvalósítani. Mert volt egy álmom, egy olyan álmom, amit említettem, hogy sokszor olyan álmaink vannak, amik olyan lehetetlennek tűnnek. Igazából még most is lehetetlennek tűnik. De az egyik álmom az volt, hogy elvégezhessem az egyik, talán a világon az egyik legjobb teológiát. A világ legjobb teológia az Egyesült Államokban vannak, és úgy tűnik, hogy Isten ajtót nyitott, és ez az álom meg fog valósulni. Még álom státuszban van, hiszen ezek a teológiák nagyon drágák, ezért is volt ez mindig nekem álom, most sincs a pénzem rá. De hiszem, hogy ha Istentől van ez az elhívás, és Isten visz ezen az úton, akkor majd gondoskodik anyagiakról és sok minden másról. Úgy tűnik, hogy Isten ajtót nyitott, és annak érdekében, hogy még jobban őt megismerjem, szeretnék elvégezni egy teológiát, és úgy tűnik, hogy szeptembertől a Covenant Theological Seminaryt, ami St. Louisban van, az Egyesült Államokban, azt kezdem el. Nem fogok egyenlőre sehova utazni, mert online képzésbe kezdem. De ez lesz az egyik fő, hogy így mondjam, időtöltésem. Erre megy rá az életem és az energiám nagy része, hogy ezen teológiai tanulmányokon keresztül őt még jobban megismerjem. A terv az most, a vízió az most, hogy majd a helyszínen fogom befejezni, hogyha Isten ezt így fogja megvalósítani, akkor a családommal együtt egy évre valószínűleg kiutazunk, és ott fogom befejezni ezt a teológiát. Ez a vízió, és azon belül ez a látás, ami egy álom, ami most kezd talán megvalósulni, sok minden változást hoz az életemben. És ez érinti a hétfő estéket is. Ugye az én életem, csak röviden elmondom, hogy miből tevődik össze, Ugye sokan tudjátok, hogy én nem vagyok a gyülekezet alkalmazásában. Tehát nekem van egy teljes idős állásom, én egyetemi docens vagyok a Budapesti Műszaki Egyetemen. Ez egy teljes idős állás, ugye ebből kapom a fizetésemet. Én a gyülekezettől soha nem kaptam fizetést, tehát én teljesen más csatornákon gondoskodott rólam mindig Isten. Az én elhívásom és a szolgálatom mindaz, amit itt a hétfestéken is csinálok az elmúlt 10 évben.
Tehát az időm egy része az, hogy nekem van ez a teljes idős munkám. Az időm másik fontos része az, hogy nekem van egy gyönyörű feleségem, és egy gyönyörű kisfiam. És a családomat fontosnak tartom. Semmi nem lehet fontosabb, se teológiai tanulmányok, se szolgálat, semmi más annál, mint hogy a feleségemet boldoggá tegyem, és a kisfiamnak megadjak mindent, amire szüksége van. Úgyhogy, hát ha ezt nézzük, hogy van egy teljes idős munkám, és van egy gyönyörű feleségem, és egy gyönyörű kisfiam, akiknek mindent meg akarok adni, már ez is eléggé telirakja az életemet. Ugye ez mellett csináltam eddig a hétfő estéket, az elmúlt 10 évben. Ugye egy hétfő estére körülbelül átlagban 8 órát készülök egy tanításra, mindent összerakva körülbelül másfél napom elmegy egy héten. Ugye ez a munkámon kívüli idő. Tehát nekem túl sok szabad időm, azért sejthetitek, hogy nincsen. De nem is kellett, hogy legyen, mert én élvezek benne lenni, és mindig is élveztem benne lenni Isten elhívásában, a tanításban, és ez lesz a jövőben is. Tudom, hogy Isten arra hívott el, hogy prédikáljak, hogy tanítsak, ezt fogom csinálni ezután is. De hiszem, hogy most egy olyan periódus következik az életemben, ahol még többet akarok belőle megkapni. És bár teológiát az elmúlt majdnem 3 évtizedben tanultam, mindenféle módon is, magánúton, de az az álmom, hogy az egyik legjobb teológiát, ahol a legjobb professzorok tanítanak, elvégezhessem, az úgy tűnik, hogy most kezd megvalósulni. És ez azért elég kemény teológia, és elég sok időt vesz igénybe. Ebből az következik, hogy nem fog mindaz beleférni az életemben, ami eddig volt. És ezért azt a számomra nagyon fájdalmas bejelentést kell, hogy tegyem, hogy a hétfesték egy időre abba maradnak. Nem véglegesen, tehát nekem az a látásom, hogy folytatódni fog, és a gyülekezet vezetőségével, Janival is együtt azt beszéltük, hogy ha Isten úgy visz, akkor a hétfesték fognak folytatódni, de most véget fognak érni valószínűleg egy jó pár évre, amíg tartanak ezek a teológiai tanulmányaim. Úgyhogy tudom, hogy most sokaknak csalódást okoztam, és nem könnyű ezt feldolgozni, meg nekem sem, mert sokak számítottak arra, és várták azt, hogy folytatódjon ez, és én is szívesen folytatnám, ha lenne időm rá, de egyszerűen nincs. Nem fér bele az időmbe. Mert Pál apostol is volt, amikor sátorkészítő volt, megdolgozott, hogy megéljen, nekem is meg kell dolgoznom, van egy munkám, van egy családom, és most mellette elvégzek még egy teológiát is. És ez mellett továbbra is a gyülekezet egyik vezetője maradok, továbbra is fogok tanítani szerda esténként, ugye nem hetente, hanem kicsit ritkábban, de rendszeresen tanítok szerda esténként is, meg más alkalmakkal is, de a heti tanító szolgálatom, ami itt a hétfestén valósult meg, ez egyszerűen nem fér már bele az időmben. Úgyhogy ez az én személyes vallomásom, ez az én személyes látásom, és ez az én személyes vízióm a jövőre. A teológiával kapcsolatban is még sok kérdés nyitott, ahogy mondtam, anyagilag is ez egy olyan teológia, ami nagyon drága, amire még nincs meg a pénzem, de hiszem, hogy tudok talán támogatást majd szerezni. Ha ez Istentől van, és bízok benne, hogy az, akkor ő majd kirendeli a támogatást is. De még ezeket se látom. Tehát egy olyan vízióm van, amit sokszor ad Isten, hogy hitből kell kilépni, mert nem látom a végét. De tudom, hogy erre visz Isten. Úgyhogy arra kérlek benneteket, hogy legyetek részese ennek, hogy imádkozzatok értem, imádkozzatok azért, hogy Istentől még jobban, őt még jobban meg tudjam ismerni ezen tanulmányok által is, és hogy utána folytatódhassanak a hétfőesték. Mert ez a tervem, hogy folytatódjanak. Nem tudom mikor, meg milyen formában fog ez megvalósulni, de tényleg ez a vágyam, ez az álmom. Mindaz, amit tanulni fogok, azt vissza szeretném hozni, azt bele szeretném önteni a tanításaimban, azzal szeretném megáldani ezt a gyülekezetet, hiszen ez az én gyülekezetem. Az otthonom, és itt szeretnék szolgálni. Úgyhogy ez nem azt jelenti, hogy a mai alkalom az utolsó hétfő este. Tehát azért ez durva lett volna, az utolsó alkalom lenne. Nem. Még folytatódnak a tanítások. Ugye az első korintusi levelet még nem fejeztem be.
Június végéig lesznek hétfő esték. Ugye a tervem az, hogy június végéig befejezem az első korintusi levelet, így nem marad levél befejezetlen. Tehát így az összes sorozatom, amit tanítottam az elmúlt 10 évben, be lesz fejezve. És hát hála a média szolgálatnak, az elmúlt 10 év összes tanítása fönt van az archívumban, lehet hallgatni, talán azok, akik esetleg nem vettek részt minden alkalmon az elmúlt 10 évben, és nagyon akarnak hétfestés tanítást hallgatni, azért tudnak, mert az interneten megtalálják ezeket. És én abban bízok, ahogy mondtam, hogy majd tudom folytatni is. Hogy mikor és hogyan, az még homályos előttem. Nem tudom, hogy még pontosan mennyi időre lesz szükség ahhoz, hogy ezen a teológián végig menjek. De erre visz Isten. Úgyhogy én nagyon egyfelől örvendezek Istennek, hogy van vízió, és van konkrét vízióm is, és ebben tudok tovább menni. De a hétfő estével kapcsolatban igen, el kell, hogy mondjam, hogy szomorú is vagyok, és fájdalmas is nekem. 10 évig csináltam ezt hétről hétre, és nekem ez nagy öröm volt, és én hiszem, és remélem, hogy sokan nyertetek ebből áldást, és most ez egy időre megszakad. De azt is hiszem, hogy senki nem pótolhatatlan. Tehát nem én vagyok az egyedüli tanító ebben a gyülekezetben, nem nyilván Isten más útokon és más csatornákon is mindezt meg tudja adni nektek is, amit esetleg eddig a hétfő estéken keresztül adott. Úgyhogy ez az én személyes vallomásom, ez az én személyes vízióm. Kérlek arra benneteket, hogy fogadjátok el, hogy legyetek részesei ennek, imádkozzatok értem, és én bízom benne, hogy mindez Isten testének, Krisztus testének és a gyülekezetnek a javára fog válni, és az ő dicsőségére lesz. Legalábbis ez az én imádságom. Úgyhogy ennyit szerettem volna mondani az én víziómról, és most pedig azt szeretném, ha befejezésképpen még tudnánk őt dicsérni, dicsőíteni, úgyhogy a dicsi csapatot kérem, hogy jöjjenek, és használjuk még a mai alkalmat arra, hogy őt dicsérjük. És talán az, hogy én is ugye elmondtam az én víziómat, egy példát is talán arra, hogy mit értek vízió alatt, mit értek látás alatt, hát ha segít nektek is megtalálni azt, amiről beszéltem, hogy mindenkinek hiszem, hogy Isten egy egyedi látást ad. És annak érdekében pedig be tud mindent tenni az életében, be tud fordítani abba az irányba. Mert én ugye, amit mondtam, azt komolyan gondolom, hogy Krisztust akarom én hirdetni, és őt akarom jobban megismerni, és jobban hirdetni. Ennek érdekében mindent ugye alárendelek, minden más dolgot. Ugye a családomat nem kell, mert ők benne vannak a vízióban. De minden más dolgot. Most legalábbis ebben az időszakban. Mert hiszem, hogy Isten így visz tovább. Bízok benne, hogy nektek is Isten kis és nagy dolgokban is mutatja majd az utat. Imádkozom, és akkor folytatjuk a dicsőítést. Istenem, köszönjük azt, hogy te adsz nekünk látást, víziót, hogy viszel tovább, és te viszel tovább. Olyan jó a te kezedben kapaszkodni, és tudni azt, hogy bár sok dolog még homályos az én életemben és az én víziómban is, de tudom az irányt. Tudom az irányt, és tudom a következő lépést. És Uram, én azért imádkozom most mindenkiért, hogy mindenki tudja az irányt, és mutasd meg neki a következő lépést. Jézus nevében. Amen. Dicsőítsen. Terveztem egy dal, bízál én lelkem, és nem tudtam, hogy Sani fog ma este hirdetni. Tudtam róla, de először gondoltam, miért az első sor, miért csügetsz én lelkem? Nem tudom, ez jó vagy nem. Szerintem jó. Igen, mert Istenben bízom. Miért csüggetsz én lelkem?
hiszen hálát adsz még az Úrnak, mikor a gondjai elfutnak. Miért aggódsz én lelkem? Miért aggódsz én lelkem? Bízzál én lelkem, bízzál Istenben.
Minden.
Igen, ez a mi imádságunk, hogy legyen tiéd az életünk, hogy vezess bennünket, adj nekünk látást, víziót arra, hogy merre menjünk, adj a holnapra, rövid távra, hosszú távra, vezess, és köszönjük azt, hogy tudjuk, hogy bárhogyan is alakul az életünk, te velünk vagy, mert megígérted, hogy velünk maradsz a világ végezetéig. Vezess minket, Jézus, végig az utunkon, hogy a végén színről színre találkozzunk majd veled, lássunk téged, és beteljesedjen mindaz, amit megígértél nekünk. Köszönjük ezt az estét neked, és folytasd a munkát a mi szívünkben. Amen. Ez a véget ért a mai alkalmam. Isten áldjon titeket, gyertek jövő héten, folytatjuk az első korintusi levelet, ahol abba hagytuk, versről versre haladunk még tovább. Sziasztok!